3-4 féle sertéstartással foglalkozunk. Nincs adalékhasználat, helyi feldolgozó, kézi manufaktúra, kézi füstölés, az állatok is kint vannak szabadba egy része, úgyhogy azt teszik, amit a Jóisten ad. Mindent úgy próbálunk csinálni, hogy a régi öregek. Ugye mivel a világ felgyorsult, ezért egyre kevesebb az ilyen mikrogazdaság, illetve aki így gondolkodik. Mivel nálunk egy jó sonka, azt szoktam mondani, hogy az 2,5-3 hónap. Úgyhogy én meg tudom mutatni, hogy miből, hol és mi készül. Én mindig azt szoktam mondani vendégeimnek. Most már egészen a Balaton felvidéktől, Szombathelytől, hála Isten azért megtalálnak bennünket, illetve ugye nagy szerepe van a Nyitott Porta hálózatnak az előre menetelünkben. Ismertségre is tettünk szert a Nyitott Porta hálózat, sok rendezvényen, szakmai kurzusokban, eszmecserékben azért nagyon sokat tud nekünk segíteni, illetve megismerjük egymást. És egységben szerintem nagyobb rendezvényeket, nagyobb létszámot tudunk talán itt az Zalavölgyben megmozgatni. Én úgy érzem, hogy ez egy jó ösztönzés. Erre tettük fel az életünket, most elég kevés állatunk van, már rengeteget dolgozunk, most ugye húsvéti időszak közelettével. Most már a növénytermesztés részét is mi csináljuk. Úgyhogy most már még előbbre mentünk, úgyhogy most már amit az állatunkkal beejtettünk, illetve takarmányozunk, azt is megpróbáljuk kisebb-nagyobb sikerrel mindig minden mennyiségben előállítani, egy 70-80%-ig sikerül is. A maradék 30-40%-ot azt kénytelenek vagyunk a piacról beszerezni, de mindig olyan helyről próbáljuk beszerezni, ahol tudjuk, hogy kevés a permetelés, kevés a műtrágya, csak a minimális szükségletet viszik a növénytermesztésbe. De azon vagyunk, hogy teljesen önállátók legyünk, még a takarmányozás szempontjából is. Mindig tartottunk 1-2-3-4 sertést a család részére. Ugye az önállátás azért az mindig ott lebeg szemünk előtt. Azt vettük észre, hogy egyre kevesebben csinálják ezt a dolgot. A fővárosból hazajöttek a rokonok, és akkor egy rokoni, családi ösztönzésre kértek fel bennünket, hogy hát ők ilyet Budapesten nem tudnak vásárolni, hogy nem csinálnánk nekünk 1 disznót, 2 disznót, 3, a 3-ból lett 5, az 5-ből lett 10, úgyhogy így jöttünk szép lépcsőről felfele, nem is akarunk növekedni, nem akarunk átesni a ló másik túloldalára. Az éves 80-100, amit a törvény megenged, feldolgozás az nekünk bőven elég, úgyhogy az alapanyagot is, növénytermesztés is mi csináljuk. Úgyhogy heti 2 vágás csinálunk. Mivel működő gazdaság vagyunk, itt az időnk nekünk nagyon be van osztva. Úgyhogy azért ezekre a csoportokra most is pénteken egy 11 fős a Pejcinger uréknak vágtunk disznót. Ezekre rá kell gyúrni, de van erre igény, erre tudunk készülni. Így már megy, így már megtanultuk kezelni. A téli időszak az mind a gazdának, mind az állatnak azért egy silány időszak. Ugye nincsen lucerna, amiben fehérje van, nincsen, őket nem tápozzuk. Nincs táp, semmi. Kukorica, ropogtatják, száraz kenyér, száraz lucerna, gyakorlatilag teljesen úgy vannak átállítva, hogy lassú növekedésre, de viszont amikor bejön a feldolgozóba, akkor egy olyan primőr árut kapunk belőle, hogy az szinte hihetetlen. Nem sül össze, nem vizes a húsa, márványos zsírszövetekkel. Angalicával dolgozunk, ez jött be nekünk, úgyhogy ezek most olyan 1,5 évesek. Megvan a 3 lépcsős feldolgozó üzemem. Hát most ez a feldolgozónak a 2 részlege, de most átalakítottam egy ilyen kis vendégváros. Bükfafüstölés, sima sózás, hosszú érlelés, ősi receptek, mindent úgy, ahogy a nagyomáink kitaláltak. Kapnak egy nagy élménycsomagot, és általában visszatérők lesznek vele.